Ugye itt vagyok, bocsánat. Pomogę. A kurwa. A bagajka, mennek előre? Hogyha fordítodik, megcsinálom a szandokat. Oké. Aha. Előre gondolom, ugye? Jó, elég. Jó, nem kell többet húzni. Most már erre szépen. Jó, megállunk. Nem a helyre tér meg. 3, 2. 3, 2, 1. Hol? A körök, bandilak. Te is tudjuk mennem úgy. Dorottya szannál legyen, Dorottya szannál. Vigyázz, vigyázz, Hopp, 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 hopp. Gyere! Engedjen! Igen, megverte őket. El se tudjuk nekem. De, igen, úgy. Fenn is van benne. Ahordányba. Csomókat. Szerintem Gabi. Csak vicceltem. Meg. Meg vagyok. Engedd be a tartsat, szóval jó, Dorottya lábát engedd előbb. Lábát engedjed, lábát engedjed. Engedem, engedem. Lábát engedjed. Engedem. Előtt azokat húzd be. Szerintem tartsuk meg itt is a pályát. Oké. Vanni a pálya feszítsébe. Nagyon szép. Az én asapom miért fogott be ilyen tempónál? Oké. Te mondd, hogy ő ehhez képest jó helyre érkezik, hogy egy kicsit idét kell. Jó, engedjen a Vince. Vince, engedjen még nézve. Meg vagy Peti? Hol a lépcső? Mész előre? Hol a lépcső? Ja, mész előre. Bejebb, puszi!